Világválság idején senki nem vett buzát, nem eshet és mindennek viselte a súlyát. Magyar Géza falubíró kihirdette bátran, megoldódik a gond, ha gesztenyefák állnak. A gesztenye árából meleg ruhát vettek, Vendel után már a szegények is szedtek. Konyhakötél, gerebje ott volt folyton kéznél, olyan ügyes embert ma utol nem érnél. Dombok közt megbúvott gyönyörű község. Itt a gesztény is a legnagyobb örökség. Nem hiányzik a süteményből, lakodalmi tortából, amit sajnos marnak, az készül szójából. Ó, ezek a magaslatokat tudnának beszélni, éveken át volna sok titkosat mesélni. Mikor a tiszakos hordó csaplelt ütve, mellé a finom gesztenyét kínálták sütve. Néha hangos volt a hegyhát, szállt az ének, azokat az időket soha ne felejtsétek. A pincék előtt kint hagyva a kancsó pohárral, talán a gazda adakozó volt hajdan a borával. Akkor más szelek fújtak, hol keletről, hol délről, a csillagok is másként ragyogtak az égről. Tudjuk, minden tél után új tavasz ébred, itt hitele van a megváltó nevének. Nemeshet és jó falu, istenhívők lakják, a nemes ügyért a lábukat lejárják. Az összes bajra keresnek és találnak gyógyírt, kapjanak a világból mindig csak jó hírt. Élményekben gazdag, szép napot kívánok!